döntünk, mint ahol ez a mocsok hazai lakik. Nem probléma, nekünk teljesen mindegy, hogy hol mondjuk el, amit el szeretnénk mondani. Hát itt fogjuk elmondani, ahol most éppen vagyunk. Sok boldogságot kívánok a párnak. Ne vegyenek fel devizahitelt, semmiképpen, sőt semmilyen hitelt, mert mindegyik bank egy mocskos csaló, és nyilván őket is ki akarják zsákmányolni, mint ahogy nagyon sok ember, és nagyon bízom benne, hogy ők nem fogják úgy végezni, mint az a közel 3000 ember, aki áldozata lett a devizahitelezéseknek. És átadom a szót Kerékgyártó Katalinnak, aki felolvassa, amit Patai úrnak szánt. Így jön, Béla. Nem kell Jóni, semmit ide beszél bele, jó hangosan. De az is Tisztelt bankigazgató úr! Eljöttünk most önhöz, mert elhozott a szívünk. Megállunk itt a háza előtt, hogy elmondjuk a bánatunkat. Úgy gondoljuk, hogy önhöz nehezen hallatszik fel a mi szavunk, elnyelik a nagy üvegajtók, a légkondis tárgyalók. Eltűnik a titkárnők és konferenciák között. Pedig mi már hosszú idő óta hangoztatjuk, hogy foglalkozzon a problémánkkal. Vegye észre, mekkora kárt okozott a nép körében. Mert bizony mi vagyunk a nép, a magyar nép. Mi tanítjuk a gyerekeket, mi gyógyítjuk a betegeket. Mi javítjuk a rossz autókat, építjük az új házakat, varrunk, hegesztünk, fuvarozunk. A mi keserves munkánkból tud ön ilyen jó körülmények közt élni, és azért, mert önnek nincsenek gondjai, ezért felhatalmazva érzi magát arra, hogy keresztül nézzen rajtunk. Tessék, akkor most minket megnézni, itt állunk. Ugyanolyan emberek vagyunk, mint ön. Egyetlen bűnünk, hogy hittünk önnek és bankjának, és igénybe vettük a szolgáltatásait. Ezért kell lakolnunk? Ezért kell elvesztenünk az otthonainkat? Ezért kell elvesztenünk a legdrágábbat, az életünket? Ekkora bűnt követtünk volna el? Biztosan nem. Most csak ennyien jöttünk, de jöhettünk volna többen is, csak sokan már nem lehetnek itt. Arról a pár ezer emberről beszélek, akinek már nem bírta tovább a szíve, akinek feladta a lelke. Beszélhetnék arról a sokkal több emberről is, akik itt maradtak apuka, anyuka nélkül, akinek nincs többé gyermeke, akinek elment a testvére, barátja, aki nagymama, de anyaként kell tovább nevelnie unokáit. Nagyon sokan vagyunk, akik nyögjük és szenvedjük az ön munkáját. Mennyi áldozatot akar még? Mikor lesz már végre elég önnek is? Még hány ház, autó, lakás hiányzik az ön boldogságához? Nekünk csak ez az egy, amink még van, bár sokunktól már elvette. Hogy képes naponta a tükörbe nézni? Nem látja, hogy mennyire megváltoztatta önt a pénz és hatalom utáni hajsza? Nem hallja azt, hogy már nem hallja az emberek panaszszavát? Nem érzi, hogy a szívében már nem érez semmit, ha egy szerencsétlen emberre ránéz a járda szélén, akit lehet, hogy ön juttatott oda? Önnek tudnia kell, hogy igazunk van. Önnek tudnia kell, hogy minket becsaptak. Tudnia kell, hogy ez az egész helyzet az ön és társai iszonyú profitélsége miatt lőtt létre. Azt is tudnia kell, hogy a bűneiért mindenki meglakol. Vagy itt, vagy a másik világban, de egyszer el kell számolnia ezzel a rengeteg könnyel bánattal, szomorúsággal, tragédiával. Ahova mindannyian, oda nem viheti magával a pénzét. Oda csak a lelke megy majd, és nagyon nehéz helyzetben lesz. Magyar devizahitelesek. Megmondom őszintén, hogy nagyon szomorú vagyok, hogy egy ilyen gyászmeneten a rendőrség részéről egy ilyen, azt gondolom, hogy egy provokáció jellegű magatartást látok, ugyanis ha visszaemlékeztek az Anker közre, akkor ott a rendőrség elől megállt, és ott mögött álltunk meg. Tehát ez a papírban is így van leírva. Ehhez képest most elvitt minket 500 méterre, és a végrehajtó iroda pedig ott van. Aztán a sorompó esetében fél óra a főjutásunk, amíg ingyenesen kijuthatunk. Én azt gondolom, hogy éppen azt akarták elérni, hogy ez a fél óra leteljen, és az autók kapjanak egy büntetést, hogy legközelebb meggondoljátok, hogy elejöttök.
most mindenki üljön az autójába, előre legyek, lemegyek a diszpécserhez, megpróbálok vele megegyezni az ügyben, aztán, hogyha ha büntetések lesznek, akkor, akkor azt gondolom, hogy ebből kell fogunk indítani. Így van! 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 Így van!